Sziasztok! Az utóbbi pár évben elég nagy hype alakult ki a Denafrips termékei körül, szóval szinte magától értetődő dolog volt, hogy nekem is felkerült egy Denafrips DAC a bakancslistámra. A hype ez esetben abszolút jogos, hiszen amit a Denafrips csinál tömegtermelés címszó alatt, az inkább a művészeti önkifejezése a mérnöki kiválóságnak. Ha Steve Jobs élne, és hifi gyártásra adná a fejét, akkor talán valami hasonlóban gondolkodna. A párhuzam csak kissé túlzó, mert az Apple alapítójának is közismerten fontos volt, hogy ha egy mérnök nyitja fel a számítógépeiket, akkor az ő személynek is kellemes legyen a látvány. A mai epizódban bemutatásra kerülő Denafrips Venus 2 DAC a cég termékpalettájának a közepén helyezkedik el, és hát már így előjáróban annyit elmondhatok róla, hogy a $4000 körüli árát tekintve inkább fali poszterre való, mint az átlagember nappaliába. De minden ízében hibátlan a termék, amely elmebeteg módon túl van tervezve műszaki szempontból, nincsenek benne meglepetések, és hát csodálatosan szól. Nem is húzom az időt tovább ezzel a bevezetővel, a főcím után jöjjenek a részletek. A Denafrips céget 2012-ben alapították a kínai Guangzhou városában. Minden terméküket házon belül tervezik és gyártják a közel 1400 négyzetméteres panyui gyárukban. A cég fő profilja a megfizethető áru high-end termékek gyártása, mert a saját elmondások alapján hisznek benne, hogy a high-end termékeknek nem szükségszerűen kell vaskos árcédulával rendelkezniük. Hát igen, ugye mihez képest viszonyítunk. A Denafrips tehát azon kevés hifi gyártó közé tartozik, akik szinte minden a tervezéssel és a gyártással kapcsolatos feladatot házon belül oldanak meg. Ennek ugye az a vitathatatlan előnye van, hogy nagyon erős kontrollt gyakorolhatnak a termékek minősége, a költségek és a gyártás ütemezése fölött. Ez egyébként nem csak marketing duma, amint azt látni fogjátok a későbbiekben. A Denafrips Venus 2 köré egy brutálisan vaskos ház lett tervezve. Ránézésre a ház alumínium paneleinek a vastagsága eléri vagy meghaladja a fél centimétert. A DAC tömege 8,5 kg, szóval már mozgatni is egy élmény. A ház dizájnja elég letisztult, szinte már industriális. A szálcsiszolt alumínium előlapon 7 gombot találhatunk. Ebből 2 a bemenetek közötti váltásra használhatunk, aztán a kimenetek fázisának beállítása is kapott egy dedikált gombot. Ezen felül van gombunk a túlmintavételezés ki- és bekapcsolására, a némításra, illetve van egy mód kapcsolónk is. A DAC előlapjának a közepén található nagyobb méretű gombbal pedig ki- és bekapcsolhatjuk az eszközt. Az előlapon nincs dedikált kijelző, a különböző bemenetek és az aktuális mintavételi frekvencia kijelzését az előlapba fúrt lyukakon szolidan átderengő piros ledekkel oldották meg. A DAC nem távirányítható, amelynek az okát nem teljesen értem, de minden esetre ez nem példa nélküli ebben az árkategóriában. A hátlapon a szimmetrikus XLR és a Single-Ended RCA kimenetek mellett találhatunk 2 koaxiális digitális bemenetet is, amelyből az egyik RCA, a másik pedig 50 ohmos BNC ajzattal van kivitelezve. Ezek mellett 2 darab szimmetrikus AS-EBU digitális bemenet, egy optikai digitális bemenet, egy USB-B digitális bemenet, valamint egy i-négyzet S bemenet található, amely HDMI ajzatot használ, és amelynek a lábkiosztása természetesen szabadon konfigurálható, bár kijelző híján ez nem éppen egyszerű feladat. A hátlap közepén találhatjuk a tápbemenetet, amely szabvány IEC ajzatot használ.
Főkapcsolót nem találhatunk a hátlapon. A DAC egyéb specifikációit a képernyőn láthatjátok, igazából az MQA-n kívül nem nagyon létezik olyan digitális formátum, amelyet ne tudna lejátszani, de ez nyilván el is várható egy ilyen eszköztől. A Denafrips Venus 2 házát felpattintva olyan látvány fogadja az egyszeri mérnökembert, amelyre nem könnyű szavakat találni. A DAC minden porcikája nevetséges módon túl van tervezve. Szerintem a hedonizmus ne továbbja lehet a Denafripsnél tervezőmérnökként dolgozni, mert nagy valószínűséggel nem lieg a nyakadba valaki a gazdasági osztályról, és ver a kezedre percenként, hogy na az már nem fér bele. A DAC tápegységét alulról támadhatjuk meg, és ami rögtön szembe tűnik, hogy az egész tápegységet egy külön ketrecbe szerelték, amely maga is vastag fémlemezből lett kialakítva a maximális izoláció érdekében. A tápegység két masszív toroid transformátort kapott, amelyből az egyik a digitális, a másik pedig az analóg áramkörök kiszolgálásáért felel. A szűrést és elcsatolást Elna, Rubicon, Vima és United Chemical kondenzátorokkal oldották meg, amelyből egy egész erdőt telepítettek a tápegység nyáklapjára. Teljesen izolált, szuperlineáris tápregulátorokat használnak a tápzaj alacsonyan tartása érdekében. A standby tápegység pedig egy Minwell IRM25-ös, amely 5 volt és 4 amper leadására képes, és ami hát valljuk be őszintén bőven elég lenne egy hagyományos Delta Sigma DAC komplett meghajtására, itt meg igazából csak a főkapcsolót váltjuk ki vele. Annak a bizonyos mérnök embernek a szája még tovább tátva marad, amikor felpattintjuk a Vénusz tetejét is. Itt található ugyanis a lényeg. A hőmérséklet kompenzált oszcillátorok, a csatornánként függetlenül dolgozó nagysebességű FPGA-k, amelyek a digitális jelek dekódolását vezérlik, a valódi teljesen szimmetrikus áramköri dizájnt és a dual mono elrendezésű ellenállás létre hálózatot, amely 5000% tűréssel rendelkező ellenállásokból van felépítve. Az egész cucc pedig Elna, Vima és Evox kondenzátorokkal van megkoronázva, szóval elég felfoghatatlan mennyiségű mérnöki munka, és a részletek iránti abszolút elkötelezettség látható mindenfelé, amit külön kiemelnék, hogy kifogástalan módon van minden megépítve, nincs utólag kézzel belehekált alkatrész, nincs egy pontja sem az áramköröket érintő tervezésnek vagy kivitelezésnek, ami ne lenne első osztályú. Ha innen nézzük, akkor ez a DAC valóban kiváló árérték aránnyal rendelkezik, és teljesen világos, hogy miért kerül annyiba, amennyibe kerül. Azt gondolom, hogy nem sok olyan kollega van a YouTube-on, aki egy ilyen forráseszközhöz méltó rendszerrel rendelkezik, és ez alól én sem vagyok kivétel, ezért valószínűleg valójában képtelen voltam a Vénusz hangját elemezni. Egy ilyen DAC mellé ugyanis olyan rendszert kellene rakni, amely annak az árát többszörösen meghaladja, és ami hát igencsak messze van a magyar rögvalóságtól. Ennek megfelelően a tévedés jogát természetesen fenntartom. Minden esetre ennek a DAC-nak a hangja duplán aláhúzza a műszaki tartalmat. Csodálatos tonális egyensúly, amelyből a magas hangok olyan finom és természetes módon szólalnak meg, amelyet eddig csak teljesen analóg rendszereket hallgatva tapasztaltam. A színpadkép, a hangszerek realisztikus reprezentációja, az érzelemdús és részletgazdag hangzás mind kifogástalan és magával ragadó. Az egészre csupán csak egy probléma van, hogy fejfej mellett összehasonlítva a VMW D2-es is közel ugyanezt tudja töredékáron. Az egyedüli különbség, amit hallottam, az az, hogy a Vénusz egy hangyányival szebben és valósághűbben szólaltatja meg az olyan hangszereket, mint például egy cintányér, tehát a magas tartománya, ha hiba határon belül is, de szofisztikáltabb és realisztikusabb a D2-nél. Minden más tekintetben a kettő közel azonosnak tűnt a tesztrendszeremen. Nem mondom, hogy ez akkor is így lenne, ha egy 10-20 ezer dolláros rendszer lenne alápakolva a Vénusznak, de egy közel a Vénusz árával megegyező rendszeren a két DAC nagyon hasonlóan teljesített. A Vénusznál kétféle aluláteresztő szűrő közül lehet választani, amelyek között nem hallottam semmilyen különbséget, és ugyanez igaz a túlmintavételezésre is. Hiába kapcsoltam ki be ezt a funkciót, nem hallottam közben semmilyen változást. Ellenben ugyanezen a rendszeren hallgatva a VMW D2-es egyes aluláteresztő szűrői elég nyilvánvaló különbséget produkálnak.
Volt még egy dolog, amit nagyon szerettem volna kipróbálni. Mindegyik digitális bemenete a Venusnak FIFO pufferelt, ez azt jelenti, hogy az olyan szinkron adatátvitellel rendelkező bemenetek esetén is, mint például az optikai vagy a koaxiális digitális bemenet, a forrás eszközök felől érkező biteket a DAC először egy puffer memóriába olvassa be, majd közvetlenül ebből a memóriából a saját precíz órájával újra időzítve játsza azokat le. Szóval ezen felbuzdulva megkerestem a legsittesebb digitális forrásomat a lakásban, ami nem volt más, mint a jó öreg Sony DNE800-as diszkmenem, amelyen van optikai digitális kimenet. Ezután fogtam egy CD-t, amelynek megvan a legrebbelt változata is a Roon szerveremen. Ha igazat beszél a marketinganyag, miszerint egy átlagos CD lejátszóból is high-end hangminőséget teker ki a Denafrips Venus 2, a kis FIFO pufferes trükkje miatt, akkor nem szabad különbségnek lennie a Discmanről, gagyi optikai kábellel közvetített bitek és a Roon által szolgáltatott bitek között. Nos, a kettő fülre tökéletes egyezés mutatott, tehát a marketinganyag nem túloz, és elég csak azt biztosítanunk, hogy azok a bitek bitperfekt módon ki legyenek olvasva és célba érjenek. Hangsúlyozom, hogy egy néhány dolláros AliExpress-es optikai kábelről beszélünk, ami valószínűleg semmilyen szabványnak nem felel meg, illetve a másik oldalon egy becsületesen megépített Supra USB kábelről, valamint egy learcolt Sony Discmanről versus egy lineáris táppal megtámogatott Roon Bridge-ről. Zseniális megoldás, és mivel a digitális forráseszközöket illetően már nem kell annyira mélyen a zsebünkbe nyúlnunk, ezért ha nem kerekedik felül rajtunk a sznobéria, akkor sok pénzt tud nekünk megsporolni a Denafrips Venus 2 a forráseszközök tekintetében. Az az érdekes, hogy a Venus csak a kínálat közepe. Fölötte van még a Terminator olyan $6000, illetve a Terminator Plus közel $9000. A Venus mellé még azért tudnék találni érveket, de szerintem a Terminator és a Terminator Plus csak annak való, aki amúgy unalmában a kandallóját fűtené a rendelkezésére álló vaskos pénzkötegekkel, annyira nem tud mit kezdeni a pénzével, vagy olyan valakinek, aki golfozás közben szeretne felvágni vele a haveroknak, hogy neki a full van meg otthon. A Venus 2 műszaki értelemben egy szobor, és ha erre még a Terminator és a Terminator Plus rá tud tenni egy-egy lapáttal, számomra szinte felfoghatatlan. Ez persze nem azt jelenti, hogy elzárkóznék a Terminátorok tesztelésétől, sőt, most jött meg igazán a kedvem hozzá. A Venus 2 szerintem tökéletes előtt arra, hogy ez legyen az utolsó DAC, amit valaha meg kellett venned, kár, hogy az ember nem így működik, de tudjátok, hogy mindig próbálok valami igazán kritizálni valót találni a nálam vendégeskedő cuccokban, és a Denafrips Venus 2 kivételesen kifogott rajtam. Ha megengedheted magadnak, akkor ne sokat gondolkodjál rajta, csak aztán lehet köré rendszert is építeni. Ha ennyire nem akarsz belemerülni a dologba, akkor pedig ott a VMW D2, amelynek továbbra sincs semmi szégyenkezni valója a Venus mellett. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon, PayPalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!